Sziasztok! Nézőim, aki ezt a videót nézi, az egy király. És köszönöm, hogy megnézi. Most ma, aki ismer minket, azt tudja, hogy milyen szarak vagyunk ebben a játékban. Úgyhogy, hogy jobbak legyünk, írjatok tippeket meg, amit írtok, azt mi megcsináljuk. Most megpróbáljuk megcsinálni. Ha nem csináljuk meg, akkor valamit írtok, punishmentnek. Nem. De, sikerült neki. Sikerült neki. Klátsa. Ilyen a kis rossz rohadék, aki itt van mellettem. Ő menőzni akar mindig. Csak nem vallja be. Nem vallja be, hogy menőzni akar. Én is tudok pár glitchet. Na. Én tanítottam neki mindent. A kártyokat mindent én tanítottam. Mindent én tanítottam neki. Még ezt is. Csak én most nem vállom be. Ezt is én tanítottam neki. Csak úgy, hogy én vissza is estem. Na. Na. Most megyünk még egyet. Figyeljetek a profikra. Akik amúgy nem is profik, hanem kis nagy szemű gyerekek. Na. Adi, play again. Adi, csatlakozzál. Adi, csatlakozzál. Vagy úgy küldjél te invite-ot. Nem hallok. Jaki, léptél? Na akkor ez a rész. Ja? Jó. Akkor még egyet megyünk. És ez lesz a körrészben, várhatjátok. Lesz majd jövőre. No, sziasztok, srácok, Iratkozzatok fel. Szerintem ez kínos, de iratkozzatok fel, hogyha még több tartalmat akartok. És sokkal jobb tartalmat akartok. Például ilyet. Hát nem ilyet. Hogy átugrok a falon meg ilyenek. Mert tudok kártyokat. És szívassuk egymást. Amit írtok, meg csináljuk. Úgyhogy. Olyan szfingik Ádám, volt a bátyám, hogy akkor át tud fingani, hogy elpolasztja magát. Én meg. Hát ennyi lett ez a rész. Sziasztok!